2018. november 20-án nyújtották be a munka törvénykönyvének módosítását, amely később rabszolgatörvényként vonult be a köztudatba. A törvény többek között 250-ről 400-ra emelte az egy évben kiadható maximális túlórák számát, valamint egy évről 3 évre emelte a munkaidőkeret és elszámolási időszak maximális hosszát. A törvény heves tiltakozást váltott ki az ellenzék és a szakszervezetek részéről is. Orbán Viktor szerint a javaslat a munkások érdekét szolgálja. Lehetőséget ad arra, hogy aki többet szeretne dolgozni, az többet dolgozhasson, és így többet kereshessen. Ennek ellentmond, hogy pár nappal később Palkovics László azt mondta, hogy a szabályozás módosítását maguk a gazdasági szereplők kérték. A szakszervezetek továbbra is fel voltak háborodva, álláspontjuk szerint a módosítás sérti a vonatkozó uniós irányelvet. A törvénymódosításról szóló vitát november 27-én estére tűzték ki. Az ellenzéki képviselők kifogásolták a késői időpontot és azt, hogy a levezető elnök nem hagyta beszélni az ellenzéki képviselőket. A szakszervezeti egyeztetések után annyi változott, hogy a 400 órát a dolgozó beleegyezéséhez, a 3 éves elszámolást kollektív szerződéshez kötötték volna. A szakszervezetek tüntetést szerveztek a Kossuth térre, de nem tudták megtartani, mert Kövér László házelnök lezáratta előlük a teret. December 11-ére az ellenzéki képviselők 2925 darab módosító indítvánnyal próbálták ellehetetleníteni az ülést, de végül a fideszes többség házszabályellenesen, egyetlen szavazással lesöpörte a közel 3000 módosítót. A döntést követően az ellenzéki képviselők kiabálással és sípolással zavarták meg az ülést, Kövér László pedig készenlétbe állította a parlamenti őrséget. A törvény elfogadásának napján is balhé volt a parlamentben, Kövér fenyegetett, az ellenzéki képviselők megpróbálták megakadályozni a szavazást. Ekkor derült ki, hogy a képviselői szavazópultok képviselői kártya nélkül is működnek. Bárki szavazhatott más képviselő helyett. Orbán Viktor még a testőreit is magához rendelte, mint kiderült, házszabályellenesen, hiszen az őrség kivételével nem mehet be fegyveres testület az ülésterembe. A törvényjavaslatot végül elfogadták, és 2019. január 1-én életbe lépett.